Tisztelt ünneplő közönség, kedves arudiak! Örülünk, hogy együtt ünnepelhetünk és emlékezhetünk önökkel. Gondalászó zongoraművész vagyok, és társam, aki eljött velem, legifjabb Báder Ernő, prímás hegedűművész, és két dallal szeretnénk önöket, illetve ezt a csodálatos parkot köszönteni. Fogadják szeretettel kis műsorunkat. Szeretem, de életem 43 esztendejéből szeretem, hogy a és valamilyen módon, amikor akarok is
minden szépségével együtt. Itt állunk most ennél a szép partnál, és bízok benne, hogy ez emlékeztet bennünket valamire. Mert hallottuk a beszédben, mennyi ember élete múlt el ezen 750 esztendővel. Mennyi munka, mennyi küzdelem, mennyi veszély az árvízzel, és minden más bajjal. Ezek az emberek megérdemlik az emlékműállítást. Megérdemlik azt, hogy kilutókkal ránéz erre az emlékműre, eszükbe jussanak. Eszükbe jusson a rejték, eszükbe jusson a könnyek, eszükbe jusson minden, amit kettőt tettek. Hiszen ha ők nem tették volna meg, mi most már nem volnánk itt. Bízunk benne, az emlékmű állunk akkor is, amikor már nem lesz ő. Amikor szüleinkat már benőtt a fő, amikor talán már felelésbe menültünk. De ők nem voltak felelésben. Ezzel a pár gondolattal csak megszentelem ezt az emlékművet, az emlékparkot, és imádkozzunk azért, hogy térségünkben minél jobb legyen, boldog legyünk, örömünk legyen, és minél kevesebb könny és kevesebb baj vannak. Áld meg Istenünk az emlékpartot! Segítsd áldásodra a népet, segíts mindannyiunkat! Védd meg nemzetünket, és védd meg állatok erejét! Aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg védkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk védkezőknek, és ne védj minket a kísértésbe, de szabadíts meg a kocsmát. Az Úr legyen veletek. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Mondjunk áldást az Úrnak. Istennek legyen hála. Dicsértessék Jézus.